99. 99. 99. Genitiv. Birtokos eset. Birtokos eset. Mačka moje prijateljice. A barátnőm macskája. A barátnőm macskája. Pas moga prijatelja. A barátom kutyája. A barátom kutyája. Igračke moje djece. A gyermekeim játékai. A gyermekeim játékai. To je mantil mojeg kolege. Ez a kollégám kabátja. Ez a kollégám kabátja. To je auto moje kolegice. Ez a kolléganőm autója. Ez a kolléganőm autója. To je posao mojih kolega. Ez a kollégáim munkája. Ez a kollégáim munkája. Dugme od košulje je otpalo. Az ing gombja leesett. Az ing gombja leesett. Ključ od garaže je nestao. A garázs kulcsa elveszett. A garázs kulcsa elveszett. Šefovo računalo je pokvareno. A főnök számítógépe elromlott. A főnök számítógépe elromlott. Tko su djevojčini roditelji? Kik a lány szülei? Kik a lány szülei? Kako da dođem do kuće njenih roditelja? Hogyan jutok el a szülei házához? Hogyan jutok el a szülei házához? Kuća je na kraju ulice. A ház az utca végén áll. A ház az utca végén áll. Kako se zove glavni grad Švicarske? Hogy hívják Svájc fővárosát? Hogy hívják Svájc fővárosát? Koji je naslov knjige? Mi a könyv címe? Mi a könyv címe? Kako se zovu susjedova djeca? Hogy hívják a szomszédok gyerekeit? Hogy hívják a szomszédok gyerekeit? Kada su dječji školski praznici? Mikor van a gyermekeknek tanítási szünetük? Mikor van a gyerekeknek tanítási szünetük? Kada su liječnikovi termini za pacijente? Mikor van rendelési ideje az orvosnak? Mikor van rendelési ideje az orvosnak? Kada je otvoren muzej? Mikor van nyitvatartási ideje a múzeumnak? Mikor van nyitvatartási ideje a múzeumnak?